Elveszem tőled a kamerát, azt összetöröm majd. Ne fenyegetőzzél már. Jó. Nyugodjál le. Nyugodjál meg szerintem. Nyugodjál meg, most beszélgetünk csak. Mi azért vagyunk itt, mert a megoldást szeretnénk segíteni, hogy ez megszűnjön, ami itt van. Megoldás, mi folyik itt? Semmi hát nem folyik. Hát ez a probléma. Ez a probléma. Pontosan. Itt már el lesz bontva, és mindenki el lesz innen dobálva. Sziasztok, itt állunk a Hős utcában, de ez a mai adás nem a Hős utcáról fog szólni, ugyanis a drog probléma, a herbál probléma nem csak ennek a környéknek a problémája, hanem az egész országban jelen van, és néhány héttel ezelőtt Gyöngyösön és környékén járva megpróbáltam bemutatni, hogy mekkora pokollá tudja változtatni a herbál azoknak az embereknek az életét, akik kapcsolatba kerülnek vele. Az adás végén azonban hiányérzetem volt, mert úgy éreztem, hogy csak a felszínt kapargattuk. Rengetegen láttátok ezt a videót, és rengeteg megkeresést, e-mailt, telefonhívást, SMS-t kaptam. Nagyon sokan megkerestek, hogy szeretnének megnyilvánulni, megszólalni, és néhányakkal sikerült is. Az volt a tervem ebben a mai adásban, hogy olyan embereket tudjak bemutatni, akik közvetlenül ismerik a herbálnak, a kristálynak és ezeknek a drogoknak a működését. Közvetlenül ismerik azt, hogy milyen pusztításra képes. És így találtam egy dunaújvárosi fiatalembert, aki a hitével és a sporttal tudott kijönni ebből a pokolból. Itt találtam rá Eger környékén egy fiatalemberre, aki elvonókúra a szülei és a barátnői támogatásával igyekszik kimenekülni, és menekült ki a drogból. És itt találtam rá Tarna Őrsön két édesanyára, akik megpróbálják megmenteni a gyermekeiket. Székesfehérvárról jött egy illető, az én unoka, öcsém, akivel nevelő otthonban is voltunk együtt, és ő behozta ezt a biófüvet, ő akkor így nevezte el. És kérdeztem tőle, hogy mondom, mi a különbség az igazi marihuána és ez között, és annyit mondott, hogy ez nagyon ütős. Hogy jött az életedbe a herbál? Ahogy átkerültem középiskolába, pár osztálytársam beajánlotta, hogy van ez a cucc is, és akkor lehet venni boltban, 3000 forintig. Boltban? Így van. Milyen boltban? Hát voltak rá különleges szexshopok, vagy éppen... Komolyan? Mikor mi? Igen. Igazából... Szexshopba ment be az ember, de mondjuk nem valami segédeszközt vett, hanem egy kis herbát? Igen. Sajnos én is egy drogos gyermekédesanyja vagyok, de hál' Istennek kimerem jelenteni, hogy már a lányom már tiszta, gyógykezelése alatt áll, ő gyógyulni akar. Ez sajnos a szegények drogja, és a szegényeket kihasználván a dílerek hihetetlenül meggazdagodnak. A szegényekből. A nyomorból. A nyomorból. Jó fűtől inkább elájulnak. A kristály, amitől hát én is félnék. Tehát ha így velem szembe jönne egy ilyen illető, aki be van kristályozva, és tök látható, mert így ki van nyílva a szeme, habzik, iszonyat is akkor, és nem üres kézzel mennek. Hanem pisztoly, kés, ütleg, kasza, ami van. És kiszámíthatatlanná válnak? Teljes mértékben. Teljesen. Uh-huh. Tehát ez is pszichoaktív anyag, mert ők nem a saját tudatuknál fogva művelik, amit csinálnak. A biofű attól meg lehet halni. A kristálytól pedig ölni lehet. Próbálják minél tisztábbra csinálni, hogy minél kevesebbet kell ilyen bizonyos mennyiséghez keverni. Amit mi vettünk, az 1/40-es volt, az azt jelenti, hogy vettünk egy grammot 15.000 forintért, abból kijött 40 gram. Már ha a felét eladtuk, már ott voltunk, hogy jövő hónapban már töké volt, mert megvettük a kövit. 12 pszichoaktív, úgymond kábítószer van Magyarországon. Ez a kréta, ez azt okozza, ez is egy por, amit orba kell szívni, vagy üdítőbe, vagy akár fellövik maguknak. Ettől olyan agresszívak lesznek, hogy önmagukat is képesek megölni. Tehát azt ne felejtsük el, hogy ezekből a biofüvekből sok öngyilkosság is volt itt Dunaújvárosban, amikor nem kapta meg azt a szert. Leugrott például a tizedikről. Mikor volt az, amikor érezted azt, hogy nekem erre szükségem van, és meg kell szereznem, mert... Hát nagyjából az első pillanattól, mert... Az első után már ezt érezted? Igen. Tegyük fel, hogy valaki így vezet, és megállítja egy rendőr, látja, hogy fúkába, beviszi vérvételre, valamire, és ezt sem mutatható ki. Aha. Ez egyszerűen... Mivel mutatható ki? Hajszából is, gerincverő folyadékból, azt hiszem. Megváltoztatja az embert. Szó szerint úgy változtatja meg az embert, hogy mintha két személyisége lenne, egy, ami nagyon be van állva, és egy, ami teljesen tisztán gondolkodik.
Hát az a baj, hogy az egyik teljesen eltompítja a másikat, mert amikor ugye nem szív az ember, akkor folyamatosan azon van, hogy szívjon, vagy ha valaki be van szívva, akkor meg egyfajtában azon van, hogy ne szívjon. Kevés olyan dolog van, mint a herbál. Az igazából annál rosszabb szerintem csak a heroin. De akkor te hogy látod, terjed vagy nem terjed? Mondjuk a 6 évvel ezelőtti helyzethez képest. Hát rosszabb, szerintem most olyan rossz, mint a vírus. Most szerintem a legrosszabb. 75%-a roma, aki árulja és fogyassza. A másik 25% az pedig magyar. És ami tragikus, hogy a magyaroknak is ugye a fogyasztási aránya növekedni fog. Sajnos itt nem csak a cigány lakosságot veszélyezteti az az egész helyzet, hanem a magyar lakosokat is. Mert itt vagyok most én. Cigányasszony, neked magyarasszony. És mind a ketten belestek ebben a helyzetben. És ezzel vagyunk, és egymást támogassunk a beszélgetőt. Ez egyre durvul, és az én gyerekem meghalna ebbe. Tehát én úgy beszélek, hogy nekem az összes családtagom meghalt, akik a fő családtagjaim. Én nem a földre teperném, én hanem a föld alá raknám. Látom a szerencsétlen fiatalokat, hogy kóborognak esténként az utcákba. Ezt feldolgozni egy édesanyának, hogy a gyermeke napi szinten fogy, szenved, holott tudom azt, hogy okos, értelmes volt. Erre szavak nincsenek, tetlekészen kellett, hogy legyek. Azt, amit én, Gábor, amit én személy szerint átéltem az utóbbi hónapokban, neki nem segít. Gyerekemet mindig mentem utána, hogy hol van. Nem aludtam. Szinte csak egész éjszaka az utcát jártam. Ezt nem lehet elviselni. Ha én most lemegyek ide az utcára, vagy például te, és példaként mondom, eladsz egy-két pakkot, és oda meglátja a rendőrség, bevisznek is 72 órát sem fogsz kapni, kim vagy. És semmilyen akta nem fog készülni, semmilyen jegyzőkönyv, semmi. Mert nincsen erre büntető. Az Egerben a Népkertben történt, hogy barátom szívja a csointot is, konkrétan odajöttek mellénk a rendőrök, ki ma akkor dobtam el mindent, és konkrétan odajöttek lapacsisztok velünk, és ők is elkezdtek szívni. A rendőrök? Igen, a rendőrök. Két rendőr? Igen. Fiatalok voltak? Hát ilyen 30 év körüliek lett. És mit mondtak nektek, hogy minden rendben van, mi is imádjuk, szeretjük? Igen, lényegében ugyanok voltak, mint hogyha mellénk jött volna két fiatal. Aha. Ezt komoly. Nem is foglalkoztak velünk. Aha. Tudták, hogy valószínűleg úgyse tudnak minket megbüntetni. Ők is benne vannak, szóval odajött hozzánk egy részek pap is. Egy részek pap? Igen. És vele is ugyanúgy elkezdtünk szívni, és tudta, hogy miről van szó. Tehát ő neki mert megkínáltátok? Nem, igazából ő jött oda, hogy cigisztek, menj a beszálló, és akkor lényegében mondtuk neki, hogy hát ez herbál, de beszállhat nyugodtan még ingyen is, hát itt vagyunk. És akkor lényegében tudta, levette. Hogy igen, tudta. Tudta is, hogy nem is hű, leült. És akkor vettük észre, hogy papjunk levette a kabátját, és ott volt lényegében az a mancsetta a nyakán. És akkor elbeszélgettetek. Lényegében és miről beszélgettetek? Jézus Krisztusról? Hát nem éppen. Igazából azt mondta, hogy már nem tudom, a település nevét már nem tudom, de valahol itt Eger környékén volt, hogy bármikor bemehetünk hozzá, és annyi misebort iszunk, amit akarunk. Itt a rendőrök között is voltak olyanok, akik csinálták is, meg szerintem pénzt is kaptak érte, azért nem csináltak semmit. Nem akartam szívni ugye ezt a spice-t, amit ezt a biofűt, hanem már ugye a szervezetem igényelte olyan szinten, hogy ideges lettem, ütöttem az asztalt, remegések jöttek rám, és ugye beszívtam, és elmúlt. De már nem éreztem magam jól tőle, sőt, ezt úgy hívnám, hogy halálflash. Látod a saját halálodat, és ez így van. Ez így van. És volt egy ilyen élményed? Három ilyen volt. Három ilyen és az volt. Mit értél át, vagy mit láttál? Tehát az, hogy kiléptem a saját testemből, és láttam magam állva, és onnan a álló helyzetemből láttam magam ülve. És magamra néztem tulajdonképpen. És ahogy így, valahogy így visszakerültem, és utána elkezdtem sírni. És fogtam ezt a biofűvesző cigit, és kinyomtam, és nem tudom ezt elmagyarázni, mintha Isten a vállamhoz nyúlt volna, és akkor elkezdtem könnyezni. Mondták, hogy elvonul lesz a vég, ha nem megyek el magamtól.
dokihoz vagy valakihez, beutaltattam magam a házi orvosra, igazából felírták ezeket a nyugtatókat, hát utána az volt a lényeg, hogy igazából elég letargikus lettem tőle, eléggé fárasztó azért a bogyókat szedni. Aztán elhagytam, és utána saját döntés. Igazából egy idő után megerősödik annyira az ember tudatilag, hogy nem nyúlod el. Ha most mondjuk átmegy egy haverod, és azt mondja, hogy figyelj, van egy nagyon jó anyag nálam, nagyon jó cigi. Biztos, hogy nem. Ha már jutottam idáig, akkor már... Akkor már nem fordulsz vissza. Elrabolják az öregasszonyokon a nyakláncot, táskájukat ellopják, bemennek házakba este, itt, például a földszinten lakom, példának mondom én, akkor ha nyitva hagyom nyáron este az ablakomat, simán beugranak. És volt ilyen? Nem az én esetemben, de volt, és van. Tehát ez csak durvul. Szüleiket meglopják, inkább a családot lopják meg. Nagyanyát, nagymamát, nagypapát, szülőket. Valamelyik nap még az egyik kutyát is árult, hogy eladja a kutyát, hogy abból vegyen drogot. Miből csináltad? Megszerezted a port? Azt honnan szerezted? Bocsánat, először azt kérdezem. Azt megrendeltük internetről. Internetről? Igen, egy 14.000 forint környék igazából. Aki azt egy futár? Igen. Egyébként úgy van, hogy minél többet rendel az ember, annál olcsóbb lényegében. És akkor azt, hogy fölmegyek az internetre, akkor igen, én bármikor akár tudok rendelni, és kihozza egy futár, aki mint úgy hívják, hogy igen. Laci, és akkor Laci átadja igen. Nekem, én kifizetem. Például... Ott számlát is, Laci, egyébként. Persze, kijön egy futár is, akárki ad egy izit. Tehát lényegében a Herbálnak az alapanyagát számlára hivatalosan megveszem egy futártól? Igen, lényegében igen. Mert ugye ez nem célistás, és ezáltal igen, nincs semmilyen jogi következménye. Benne van a számla is, minden. A rendőrség lecsapna mondjuk arra az X személyre, akik mondjuk a kínai, indiai vagy a szicíliai port behozzák. Igen. Akkor ezt a port Magyarországon is elő tudnánk állítani, vagy akkor le tudnánk fejezni ezt a sárkányt? Nem lehet lefejezni, mert Magyarországon is csinálják például, aki kémia tanár volt, vagy tanár. Tehát, vannak kémia tanárok, akik ilyet csinálnak? Igen. Tehát itt csak az lehet, hogy ami pszichoaktív anyag, ezt egyébként a hatóság és a kormány nagyon könnyen meg tudja csinálni, annyit mond, hogy ezek a pszichoaktív kábítószerek kábítószernek minősülnek, és a BTK-ban legyen büntetési tétele. Ennyi lenne az egész. Ezt így lehet megállítani. Az Európai Unió se foglalkozik vele, csak a bevándorlása. Semmit egyebet a tévében nem hallunk, csak a bevándorlásról esik szó. A mi miniszterelnökünk ugyanezt hajtsa. Azt üzenném nektek, cigányvezetőknek és mindenkinek, hogy én egy átlag 28 éves gyerek, fiatal apuka vagyok tulajdonképpen. És ha már nekem van, és tapasztalatból beszélek, és ha már nekem van annyi erőm, lelki erőm és merészségem, hogy kiállok, szerintem nektek alapból ki kéne nekik állniuk a cigányaikért. Megrázó beszélgetéseken vagyunk túl, talán ti is jól láthattátok és érezhettétek, hogy mekkora pokol ez, hogy tudja tönkretenni, milyen mélyen tudja tönkretenni emberek életét, fiatalok életét a Herbál és ezek a szintetikus drogok. Hát az előző adásban azt mondtam, hogy egy robbanás előtt álló helyzetben vagyunk. Most azt kell mondjam, hogy ezen már túl vagyunk, a bomba fölrobbant. Ezért a következő adásban már nem bemutatni szeretném csupán, hogy mekkora problémát jelent a drog az ország különféle pontjain, hanem a következő adásban már akár a ti segítségetekkel együtt, a ti leveleitekkel, megkereséseitekkel együtt a megoldásokat szeretném keresni, úgyhogy tartsatok velem a következő adásban is.